Tisztelt alelnök úr, tisztelt főigazgató úr, tisztelt polgármester asszony, hölgyeim és uraim! Nagyon nagy tisztelettel köszöntöm Önöket a Nemzeti Fejlesztési és Gazdasági Minisztérium nevében. Annak a minisztériumnak a nevében, amely az Európai Uniós támogatások legfőbb koordinátora, mely felügyeli a Nemzeti Fejlesztési Ügynökséget és valamennyi operatív programnak a megvalósítását. Az, hogy ma itt lehetünk ezen az ünnepélyes alkalmon, az egy hosszú előkészítő munkát zár le. És ennek nagyon sok összefüggése van, mind közösségi szinten, mind nemzeti szinten, mind pedig helyi térségi szinten. A legtágabb összefüggés az Európai Unió kohéziós politikájához kapcsol bennünket. Ahhoz a politikához, amely célul tűzte a szolidaritás elve alapján Európán belüli egyenlőtlenségeknek a megszüntetését, felszámolását. Nagyon nagymértékű különbségek vannak társadalmi szempontból, gazdasági szempontból, és most már a Lisszaboni szerződés aláírását követően pedig oda tették a területi szócskát is, területi szempontból is. Társadalmi, gazdasági és területi kohézióról beszélünk a nemrégen ratifikált Lisszaboni szerződés hatályba lépése után. Ennek sokágú eszközrendszere van, elsődlegesen az Európai Területfejlesztési Alap, a Szociális Alap és a Kohéziós Alap. Ez az eszközkészlet biztosít forrást a most megindítandó fejlesztéshez. Van egy nagyon fontos elve ennek a politikának, amit addicionalitásnak hívnak. Mit is jelent ez a latin eredetű szó? Hozzáadást. Ebből származik, ami legátfogóbb szinten azt jelenti, hogy a közösség hajlandó segíteni az egyes hátrányos helyzetű térségeken, hajlandó segíteni a válságba jutott ipari vagy éppen halászattól függő térségeken, de elvárja, hogy a közösségi erőfeszítésekhez nemzeti, regionális, vagy más térségi, megyei és helyi erőfeszítések társuljanak. Ezt egyszerűen le tudjuk fordítani, akár a társfinanszírozás kérdésére is, de messze többről van szó. Arról, hogy azonosuljunk a célokkal, nemzeti szinten és közösségi szinten, ugyanazt gondolják helyi és regionális szinten. De persze talán legszemléletesebben a források fejezik ki ezt a bizonyos addicionalitást. Ehhez a beruházáshoz is 508 millió forint támogatást biztosít az Európai Unió és a magyar nemzeti költségvetés. Ehhez társul az alelnök úr által említett nagyon jelentős, több mint 110 milliós megyei önkormányzati hozzájárulás, de az addicionalitás ezen túl azt is jelenti, hogy mennyi szándék fonódik egybe. Az igényektől kezdve. Aztán, ahogy megtervezik a kórház technológiáját, hogy az építészek megtervezik a bővítést, ahogy aztán majd a kivitelezők munkához látnak, és ahogy majd a orvosok és a kórházi dolgozók át fogják ezt venni. De nagyon nagy jelentősége van ennek a beruházásnak, azt hiszem a megye egésze szempontjából, hiszen 130 000 embernek biztosít biztonságot, életesélyeiket ezzel nagyon nagy mértékben javítva. De nagyon fontos ez a beruházás Gyula városának is, hiszen miközben számos település kénytelen volt elbúcsúzni egészségügyi intézményétől, Gyula városa erősödik ezzel a funkcióval, és tudjuk, hogy a központi funkciók, amelyek egy térség ellátását szolgálják, a legfontosabbak a városok életében, ezzel javítják legjobban a térség, a város versenyképességét. A kohéziós politika alapvetően a gazdasági felzárkózást és a versenyképesség javítását célozza meg. A gazdasági növekedést és a foglalkoztatás bővítését. Mégis Európa elmaradottabb régióiban lehetővé teszi ez a politika, hogy infrastruktúrás beruházások és támogatást kapjanak, olyanok, amiket gazdagabb országokban nem tesznek lehetővé. Mert hiszen nagyon fontos,
hogy milyen munkaerő áll rendelkezésre. Ezért fontos az oktatás, és azért fontos az egészségügy. Hogy milyen egészségügyi állapotban van egy-egy térség lakossága, az ma már versenyképességi tényező is. És ezért örülünk mi központi szinten ennek a beruházásnak, ennek a közös szándéknak, amit megfogalmazódott valamennyi szinten. Nagyon szerencsésnek mondhatja magát ez az intézmény, hiszen ha megnézzük, hogy a társadalmi infrastruktúrát támogató operatív program keretében 2411 pályázat került beadásra. 2411 igény fogalmazódott meg, ennyi tervet készítettek el, ennyi álmot szőttek, és hogyha megnézzük, hogy sajnos ezek közül a források 402 beruházás támogatását tették lehetővé, akkor azt hiszem, hogy önök méltán érezhetik magukat a kiválasztottak között, hiszen sok-sok más szándékot tudtak megelőzni. Nyilván hozzájárult az előkészítés, a projekt minősége, és az az igény, ami a beruházás mögött valósult meg. És hogyha a források volumenét nézzük, akkor ugyanezt mondhatjuk el, hiszen források tekintetében pedig pláne az igény jelentősen meghaladta a rendelkezésre álló kereteket. Nagyon fontosnak tartom, hogy megyei önkormányzat felvállalta a társfinanszírozást, hogy eleget tesz annak a feladatának, amit a törvény is meghatároz, mint egyfajta térségi önkormányzat a térség egészére biztosít szolgáltatást, és reméljük, hogy jó tulajdonosként hosszú ideig tudja működtetni az új beruházást. Engedjék meg, hogy ezen ünnepélyes alkalommal megköszönjem valamennyiüknek, akik részt vettek a beruházás előkészítésében munkájukat. Tervezőknek, szakembereknek, orvos szakembereknek, gépészeknek, építészeknek, pénzügyes szakembereknek, mindazok, akik tekintettel voltak arra a sok-sok elvárásra, amit joggal elvár tőlünk az Európai Unió. Hogy tegyünk eleget a környezet szempontjainak, figyeljünk oda a férfiak és nők esélyegyenlőségére, általában biztosítsuk az esélyegyenlőséget valamennyi szinten. Ez nagyon nagy szellemi munkát és odafigyelést igényel, de érezzék sikeresnek a munkájukat, és kívánom, hogy hosszú ideig tudják szolgálni ezen keresztül a megye lakosságát. Köszönöm a figyelmüket.